Sziasztok srácok, ez itt megint az anime kommentár, és egy újabb hét telt el, tehát Attack on Titanos reakció videót fogtok most kapni. Ugye az előző rész azzal ért véget, hogy Grishát a bagoly, ugye az a kém, az meg tudta menteni, és hát jó kis mészárlásba kezdett a titán formájában bagoly, úgyhogy most innen fogjuk folytatni a történetünket. Ugye ezek mind Erennek az emlékei, vagy valami ilyesmiei, amik most így hirtelen beugrottak neki. Mondjuk azt nem értem, hogy miért pont most, de most beugrottak neki. Úgyhogy ezért kapunk csak most rengeteg kérdésünkre magyarázatot. Hát lássuk, hogy Bagoly most, hogy lemészárolt minden Marley-i lakost, még azt hiszem úgy hívják azt a másik országot, most mit fog mondani Grishának, biztos valami nagyon hasznos információkat fog nekünk elárulni azzal kapcsolatban, hogy onnan is vannak a titánok, és hogy ők kicsoda is valójában. Úgyhogy lássuk. Na lássuk. Ó, hát ez jó kezdés volt. Már azt hittem megint megúsztuk az openinget, de hát akkor halljuk. Valószínűleg a következő rész végén már nem lesz. Igazából most már csak az egy kérdésem van. Most már nagyjából tudom, hogy mivel fog véget érni a révad. Csak az érdekel nagyon-nagyon, hogy mennyi mutattak a következő történetszálból. Abban ilyen Reineréknek a múltjáról lesz szó, meg ilyenek, szóval az már nagyon-nagyon érdekel engem, hogy az milyen lesz. Meg hogy mennyi kell arra várni, mit mutatnak meg belőle, ha mutatnak belőle valami, de hát ki tudja. Amúgy régen hogy azt tippeltem meg, hogy nagyjából, meddig? Hát hogy a pincébe való lejutással lesz vége az évadnak, de szerencsére többet mutatnak bele, úgyhogy hála Istennek ez a tippem nem jött be, de jobbik eset történt szerencsére. Hát, ja. Na lássuk. Na mi lehet ez a nagy feladat? Ezekre nem nagyon emlékszem, minket beszélgettek. Húva, ez se túl kellemes. Gyorsan fog haladni megint szerintem a történet, mármint a manga fejezeteihez képest, hogyha ennyit fognak magyarázni megint. Hát ez cumi. Ezeket a részeknél úgy reménykedtem abban, hogy rosszul olvastam. Ez az Mikasa, én is ugyanezt gondolom. Jaj, milyen szép, hogy megint mesélnek és mesélnek. Ilyen cukik, hogy homokot raktak a testére, és nem ugyanaz a kép, mint a mangában, amikor félig le volt szakadva a teste. Ott van a fénykép, ugye? De ugye ez meg jó duma volt az előbb. Eléggé megtörték szegény Grishát. De gyerünk Grisha, szedd össze magad. Na, a zene is megint jó lett. Nagyon jó, hogy ebbe az évadban én királyok a zenék. Shh.
Shingeki no Kyojin. Ha? Ki mondta? Ki mondta? Még csak 15 éves, de atya úristen. Jaj, ez a kis. Ja igen, most itt volt egy flashback. Ha jól emlékszem a mangába, azért, amikor mondtam, hogy kiakadtam, hogy Imirnek a visszaemlékezése a második évadban volt, na az eredetileg itt lett volna a történet száma. És ez mit tudom, pár, nem is tudom, pár hónappal azelőtt olvastam azt a fejezetet, amikor kijött az a rész, szóval nagyon így azon az ide rögtön animét csináltak belőle, amit megjelent. Jaj, most tudjál, mint hogyha most annyira kellene melepődni. Ez 199 embert ledaráltak, azért az jó. Ja igen, tényleg. Sziasztok gyerekek! Úgy tűnik egy kis képzavar történt, ugyanis a drága telefonom úgy gondolta, hogy a Attack on Titannak az utolsó előtti részének a végét inkább nem akarja felvenni. Igazából az a kis probléma történt, hogy én voltam a hülye és nem néztem meg, hogy mennyi tárhelyen van, és utólag derült ki, hogy nem elég, és pont az utolsó egy percet nem tudtam fölvenni, illetve az utána levő monológomat. Úgyhogy bocsi, igazából nem történt az előző részben semmi olyan, amire hogy különösebben izgi reakciókat akartam vagy tudtam volna vágni, úgyhogy nézzük meg az autónak a befejező részét, jelenlegi befejező utolsó részét, és akkor lássuk, hogy 2020 őszéig mire kell várnunk. Izgatottan várom. Wow, ebben a feliratban nem fordították le a titánok neveit. Na mindegy. Húha, úgy tűnik, hogy még ilyen... Ezt utolsó részt kiegészítették még egy kis visszaemlékezés az előző részben, hogy húzzák az időt. Ja igen, ez volt az, ami nagyon sokan kiakadtak, hogy mik az a Armin? Hát ez honnan tudja, hogy jött ki? Hoppá, visszaemlékezünk. Megint. Hagynám, beopening. Nem gondoltam volna, hogy még egyszer levetítik az openinget, de akkor hallgassuk meg utoljára. Most már nagyon tetszik ez az opening. Hú, és belegondoltak, hogy hány évet vártunk arra, hogy végre az igazságot megtudjuk. Bár szerintem maga Hajime is nagyon sokat gondolkodott azon, hogy most milyen sztorival álljon elő. Ez jó volt. Hát igen, ez jó kérdés, hogy hogyan tovább. Én tudom, hogyan lesz ez, hogyan tovább. Bár őszintén megmondom nektek, hogy a következő történetszál nekem a mangában annyira zavaros volt, hogy
Igazából csak bizonyos szakaszok volt azok, amiket úgy általánosságba értettem, mert annyi politizálnak benne, hogy te atya úristen. Ha lesz következő évad, az tudira ilyen nagyon-nagyon sokáig fog tartani, szóval biztos az is legalább 20 részes lesz. Reineréknek a gyerekkorának a visszaemlékezése, akkor Zekének a motivációinak a megértése. Mert mennyit szerepelt Zeke, az azt sem tudjuk konkrétan, hogy kicsoda. Na jó, oké, tudjuk, hogy Erennek a féltestvére, de hát akkor is. Mik a motivációi, meg ilyenek, ezeket nem tudjuk még. Aztán már a második évadban szerepel. Jean már megint a legnormálisabban viselkedik a bandával. Respect. Á, mondjuk erről nem értem, miért nem szakadtak le már erről a témáról. Egy egész rész arról szólt, hogy Ervin vagy Armin, most könyörgöm. Hát oké. Okay. Jó, oké. Elmosta a szar egy kicsit az agyát. Ó, havazik! Nagyon furcsa, titánmentes övezet lett az egész sziget. Na, ez most tetszik, meg a zene megint nagyon jó. Most elkezdtem izgulni. Na, elérkeztek ide is. Ez nagyon izgi. Tudom, mi lesz. Csak hogy mondjam? Erre vártam már évek óta, mióta elkezdtem nézni ezt a sorozatot, hogy végre ideérjenek, és olyan nagy, ilyen, nem is tudom, élvezet, hogy végre ezek tudom, ilyen beteljesülés. Nagyon ilyen kielégült állapotban vagyok. Ez nagyon-nagyon jó. Ezzel kezdődött! Sikerült! We did it! Ez is abban volt az első részben! Igen, itt van ez, ami a mangában van. Akkor végre szabadok lehetünk. Áááá, ez az! Istenem, ez nagyon jó! Szuper! Itt a mangában. Áááá, ez! Nagyon-nagyon tetszik. Stáblista után még van meglepetés. Hú, azt a... Ez volt az, amit a mangában is olvastam, és hogyha most vége lenne az egésznek, nekem nagyon tetszene, és akkor marha jó. Hú, ez király! Úgyhogy nem gondoltam, hogy ezt a részt ilyen hosszúra elhúzzák, reménykedtem, hogy a következő történetszálból is esetleg mutatnak valamit, de hát ki tudja, mondjuk ezek a képek mi. Ja, fú, csak a... Na, aztán van mi újat mutatnak. Hú, és most is a zene! Na, ma mutatnak ezt-azt.
Remélem nem fog leállni a videó, most ne. Hát igen, ezt láttam már, ezt az utolsót, csak nem volt magyar felirat. Hát, kész, ennyi volt. Ez volt a legjobb évad. Szuper volt, minden, egy csomó mindent megmagyaráztak, izgalmas volt, öldöklős volt, nagyon-nagyon jó volt, és tök lelkes lettem. És nagyon durva, akkor pedig bejöttek a pletykák, mi szerint akkor tényleg hamarosan véget fog érni a manga, mert most már ilyeneket olvasgattam, meg hallottam, hogy most már csak pár fejezet van hátra belőle. Nem akarom elmondani, hogy mik lesznek azon túl, amikről korábban már utaltam. Hát ez nagyon jó volt. Nekem ez nagyon-nagyon tetszett. És nagyon várom a folytatást, és olyan durva, hogy már tudom, hogy mikor lesz vége ennek az egésznek. Persze remélem nem fognak most megint kiszúrni velük, hogy elkezdődik az utolsó évad, és akkor megint azt fogják csinálni, hogy két részre fogják bontani, vagy tök mindegy, mert erre meg bőven megérte várni. Hát gyerekek, vége van ennek a reakcióvideós történetünknek. Nagyon kíváncsi vagyok a ti véleményetekre, írjátok le nekem, és beszéljük meg azt, hogy ez az évad nektek hogy tetszett. Ugye nem felejtsük el, hogy a Kenny-s történettel kezdődött, utána volt egy szünet, de nekem mindenképpen ez volt az a része az évadnak, ami a legeslegjobban tetszett, sőt, talán az egész animéből ez a 10-10 akárhány rész volt, ami nekem nagyon-nagyon bejött. Én köszönöm, hogy velem tartottatok ezekben a reakcióvideós dolgokban. Végre valahára talán mindenféle komplikáció mentesen végig tudjátok nézni egy egész évadon keresztül a reakcióimat, hát egy pontosabban egy fél évadon keresztül. Ne felejtsetek el lájkolni, feliratkozni, hogyha nagyon tetszett nektek ez az évad, illetve ez a befejező rész, és akkor jelentkezem majd a következő videóval, ami még nem tudom pontosan, hogy mi lesz. De majd meglátjuk. Dajszecu voltam, sziasztok!